Hello, sziasztok! Egyik régebbi videómban említettem, hogy a hangokat a fogólapon kisebb darabokra bontva, a megfelelő módszert alkalmazva könnyű megtanulni. Most erről lesz szó. Még mielőtt belevágnék, a félreértések és a megzavarodás elkerülése érdekében nagyon fontos tisztázni azt, amit már jó ideje minden egyes videómban igyekszek elmondani, hogy nálam nincsen H-hang. Én a nemzetközi módszerrel tanultam, és úgy is magyarázom a zenét, meg az elméletet, mert így kétséget kizáróan logikusabb lekövetni, és könnyen megtanulni. Az internetnek köszönhetően egyre kisebbnek tűnik a világ, főleg, hogy egyre többen beszélnek angolul, és szívjuk magunkba külföldről a kultúrát, miközben természetesen terjesztjük mi is a nagyvilágba a magunkét, és az idősebb korosztály is egyre több angol kifejezést tanul és használ. Arról nem is beszélve, hogy ha a YouTube-on keresünk rá valamilyen backing trackre, akkor nem fogunk olyat találni, hogy H-moll, olyat fogunk találni, hogy B-moll. Ezért gondoltam, hogy talán eljött az ideje annak, hogy mi is váltsuk a nemzetközi rendre, de ezt nem én fogom eldönteni, persze nyilván, de minden esetre azért, hogy értsétek, mi zajlik a nagyvilágban, én így magyarázom. A lényeg az, hogy én itt a B-t használom a H helyett, szóval azok, akik ragaszkodnak a H hang elnevezéshez, azok minden egyes alkalommal, amikor azt mondom, hogy B, az értsék úgy, hogy H. Ebben a videóban különösen sokszor fog előfordulni. Most miután ezt tisztáztuk, lássuk is hozzá. Szóval a kisebb darabokra bontást én tulajdonképpen lépésekre, fázisokra vagy fejezetekre lehetne bontani. Mindenki nevezze, ahogy szeretné. Szóval egy szó mint száz, hogyha lépésekre akarnám bontani, akkor az első fázis lenne a kromatikus fázis, a második fázis lenne a B-húr szabálya, vagy a harmadik fázisban pedig a B-hang szabálya. Tulajdonképpen ezt ilyen három részre mondom. Nem akarom túl bonyolítani, majd ahogy haladunk, majd egyszerűbbnek fog hangzani az egész, szóval meg fogjátok érteni, hogy miről van szó. Az első lépés ugye azt én úgy neveztem el, hogy a kromatikus fázis, ez a kezdők fázisa, amikor először gitárt fogunk a kezünkbe, és megtanuljuk, hogy egyáltalán milyen hangokkal dolgozunk, és hogy a húroknak mik a neveik. Hogyan kell behangolni a gitárt. Aztán a második fázisban, amit én a skálá fázisának nevezek, megtanuljuk, hogy hogy épülnek fel a skálák tulajdonképpen. Most nem akarok majd mélyen belemenni, hogy a lényeget elmagyarázva majd csak, hogy könnyen érthető legyen, úgy fogom elmondani. De ebben a fázisban megértjük, hogy miért van úgy hangolva a gitár, ahogy van hangolva a gitár. Mármint a standard hangolása alapján. A harmadik fázisban meg már az akkordformákkal fogunk foglalkozni, az akkordokkal, és azoknak a formáknak a segítségével fogjuk egy kicsit jobban átlátni a dolgokat, hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz a hangok. Szóval az első fázisban, amikor először gitárt fogunk a kezünkbe, akkor megtanuljuk, hogy E, A, D, G, B, E, ugye ezek a gitárhúroknak a neveik, ezért már üresen kipengetve megtanuljuk, hogy ezeknek a húroknak ez a neve, hogy E, A, D, G, B, E. Aztán persze a mai világban már szinte mindenki csak hangológépet használ, viszont régen nekünk nem volt hangológépünk, nekünk volt vezetékes telefonunk, és amikor felvettük a telefont, adta nekünk ezt a búgó hangot. És az a búgó hang az a normál zenei A hang volt, úgyhogy föntről a második húrt, az A húrt ahhoz a búgó hanghoz hangoltuk be. És utána ahhoz a húrhoz hangoltuk be az összes többit a fülünkre hagyatkozva. Nekem nem volt még hangológépem, ugye 30 évvel ezelőtt. Szóval azt tanultuk meg, hogy EADGB-e üresen kipengetve a húroknak a neveit, tehát ez nekem egy biztos pont volt, tehát ehhez képest már tudtam kiszámolni a húrokon, hogy melyik hang hol fog elhelyezkedni. Tehát tudtam, hogy ez itt egy A hang, akkor tudtam, hogy A, B, C, és ez lesz itt nekem egy D hangom, és ez meg egy E hangom, és tehát így számolgattam mindig így a nulláról kezdve. Aztán persze megtanultam, hogy E12. buntban ugyanazok a hangok ismétlődnek, szóval már nem csak ez volt nekem egy fix pontom, ugye a nyergen, az a hangoknak a nevei, hanem ez is egy fix pontom volt nekem már a 12. buntban. Tudtam, hogy ez is egy E hang, ez egy A hang, ez egy D hang, ez egy G, ez egy B, és ez megint egy E hang. Viszont miközben hangoltam a gitárt, tudtam, hogy ide, még nem értettem miért, de tudtam, hogy ide az 5. bunthoz kell hangolni a húrokat. Ez azt jelenti, hogy az E húron az 5. buntban találom meg azt az A hangot, ami alatta az üresen kipengetett A hangnak kellene lennie. Tehát ez a kettő egymáshoz képest, az úgy mondjuk, hogy unison. Tehát ugyanazt a hangot hallom, csak két különböző helyen.
Aztán a A húron az 5. bundhoz hangoltam nekem a D húrt. Tehát az a lényeg, hogy miközben megtanultam behangolni a gitárt, és a fülemre hagyatkozva behangolni a gitárt, nekem már nem csak a nyergem volt nekem egy biztos pont, ahol ismertem a hangokat, meg a 12. bundban, hanem már itt az 5. bund körül is. Persze azt is megtanultam, hogy a G húron a 4. bundot kell fognom ahhoz, hogy az alatta lévő B húrt hangoljam be. Persze nyilván akkor még H-nak neveztem én is, de most már megtanultam, hogy ez valójában a B. Utána a B húron megint az 5. bundba tértem át, és majd a második fázisban lesz majd lényeges, vagy szignifikáns, hogy ez miért van így. Szóval az első fázis igazából erről szól, a hangolási fázis, vagy a kromatikus fázis, hogy megtanulom itt biztosan a hangokat, megtanulom itt biztosan a hangokat, ugye ez a kettő ugyanaz, és aztán miközben hangolom az 5. bund körül is lesz már nekem egy biztos pontom, tehát ezekhez képest tudok számolni. Viszont a kromatikus számítás alapján, ugye amikor zenét tanuljunk, akkor megtanuljuk azt, hogy egy oktávon belül nekem 12 hangom van. Egy oktávon belül van 12 hangom. Ebből a 12 hangból 7 az a törzshang, vagy az alaphang, amit nevezünk, és marad 5 enharmonik hangom, amiket ugye a törzshangok módosításával fogok elnevezni. Attól függően, hogy milyen skálát írok le. Ugye a skálánk a mintájától függ. Aztán megtanulom a kromatikus fázisban azt is, hogy az E-F között nincsen enharmonik hang, és a B-C között nincsen enharmonik hang. Igazából megint, ugye minél kisebb információt tanulok meg direktbe, annál több információt fogok tudni indirektbe. Tehát, hogyha megtanulom azt, hogy az összes törzshang között van egy enharmonik hang, kivéve az E és az F között, meg a B és a C között, és erre a kettőre figyelek csak oda, akkor tudom, hogy az összes többi között meg lesz. Tehát tudom, hogy az E-F között, a B-C között nincsen harmonik. Márpedig, hogyha nekem ez itt egy E-hang, adok rá hangot, az nekem egy E-hang, akkor ez itt nekem egy F, mert a kettő között nincsen enharmonik. Az zongorán ez könnyebb lekövetni, mert hogyha az arra, hogy A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, erre úgy gondolok, mint a fehér billentyűkre a zongorán, megvárom meg ezt a sípolót, ezért elmegy. Szóval, hogyha az alaphangokra úgy gondolunk, mint a fehér billentyűkre a zongorán, ezek akkor így fekszenek egymás mellett, ugye, hogy A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, 88 billentyűn, ahogy vannak. És köztük van ez a mintázat, ugye, hogy 3 fekete, 2 fekete, 3 fekete, és ugye ez a minta ismétlődik. De innen tudja az zongorista, hogy hova kell nyúlni, hogy melyik hangot hol fogja megtalálni. Mert látja ezt a mintát maga előtt. De ugye nálunk, ugye fekete billentyűk az enharmonikok. De ugye nálunk nincsenek fekete szakaszok a gitárnak a nyakán, viszont nekünk vannak pöttyök. Ezek a tájékozódási pontok. És még itt az első kromatikus szakaszban megtanuljuk használni ezeket a tájékozódási pontokat. Ugye, hogyha nekem az első üresen kipengetett hangom az egy E, az ugye az a nullán van, az első bundban lesz nekem egy F, ugye, mert az E és az F között nincsen enharmonik, tehát hogy ezt jegyezzem meg, hogy a B és az E az a kettő olyan alaphang, ami után nincsen is, vagy sharp, ugye angolul, ahogy sharp nevezi, akkor BE, tehát leírom ezt a szót, hogy be kell vésnem a fejembe, hogy ez az a két hang, amin után nincsen enharmonik. B és az E. Szóval E után nincsen, az egy F, utána F után van egy enharmonik, tehát az a második bundban lesz. Amit ugye, hogyha az F-et módosítok fölfel, akkor Fis-nek fogom elnevezni, és mivel F után G jön, hogyha G-t módosítom lefelé, akkor Ges-nek fogom elnevezni. Oké? Okay? Ugye a magyar zeneelméletnek az alapszabály, vagy a magyar zeneelmélet szabályai alapján, hogyha valamit fölfele módosítok, akkor is végződést kap, ha lefele módosítok, akkor S végződést kap. Szóval lehet ez Fis, vagy Ges. Angol úgy hívja, hogy F sharp, ugye mert élesítem az F-et, vagy lapítom a G-t, hogy G flat, vagy G lapos. Mindegy. Szóval a G után jön nekem az A, ugye ezt már jól ismerem, mert már tudom, hogy kell behangolni a gitárt, igaz? A után jön nekem a B, egy egész lépéssel, ugye, mert az A és a B között megint van egy ilyen harmonik. Magyar zeneelméletben ez lenne a H, és hogyha a H-t módosítom lefele, lesz belőle B. Hogyha A-t módosítom fölfel, akkor nem B lesz, hanem A is. Itt jön a logikai zavar.
De hogyha én úgy gondolok erre, hogy A, is, meg a B, S, akkor még mindig soron tudom követni, hogy mi zajlik gyakorlatilag a zenében. Nem kell nekem több egybetűs hang. Elég nekem a 7. Okay? Tehát a B után nincsen enharmonik, úgyhogy B után C jön. Ha megfigyelem egészen eddig a pontig, nekem a páratlan bundokban vannak ugye a pöttyeim, kivéve vagy a 12-es bund, mod 2 van. Van olyan gitár, ahol már az első bundban is van egy valamilyen jelölés, vagy egy pötty, általában a Gibson gitárokon szokott lenni. A harmadik bundban jellemzően mindig van egy tájékozódási pont, az 5. bundban, a 7. bundban és a 9. bundban viszont szinte mindig van valamilyen jelölés, vagy tájékozódási pont. Ugyanúgy a 12. bundban ott 2 valamilyen különböző jelölés, hogy ez jelzi azt, hogy ez már a 12. bund, azaz elértünk egy oktávot ehhez képest. Oké? Okay? Szóval, ha megfigyelem, eddig mindig a tájékozódási pontokon volt a törzshang. A üresen kipengetve, meg az első bundban, a tájékozódási ponton van nekem a G, tájékozódási ponton van nekem az A, tájékozódási ponton lesz nekem a B. Utána a tájékozódási pont előtt van nekem egy C, és utána a D. Tehát levonhatom azt a következtetést, hogy a törzshangok azok vagy rajta a pöttyön vannak, vagy körülötte. Fönt az első húron, pontosabban ez a 6. húr, de föntről ugye az első húrt, ahogy nézem, nekem üresen kipengetve és az első bundban van 2 törzshangom, aztán a tájékozódási pontokon 3, és utána a 9. bund körül van nekem még egy, illetve hogy még 2, mint egy kis nyuszifül. Tehát megjegyzem, hogy a 9. pont, 9. tájékozódási pont az egy olyan hely, ami körül van nekem a 2 törzshangom, az összes többi meg rajta a pöttyökön. Haladunk tovább egyen lejjebb, megnézzük az A húrt. A húrt üresen kipengetve lesz nekem értelemszerűen egy A, és mivel az A és a B között van egy enharmonik hang, ezért a második bundban lesz nekem a B. Remélem, hogy jól van behangolva a gitár. Tehát A, B, és utána a B és a C között megint nincsen enharmonik, úgyhogy a harmadik bundban nekem ott megint egy törzshangom van. Ugyanúgy, ahogy a felsőben volt, a harmadik bundban volt egy G, nekem itt most egy C hangom lesz. Mert A, B, C. Aztán megint folytatódik nekem a tájékozódási pontokon, hogy C, D, E, ahogy haladok az ABC-ba, hogy A, B, C, D, E, F. F hang fog következni, de viszont az E és az F között megint megtanultam a kromatikus szabályt, hogy ugye az E és az F között nincsen enharmonik, úgyhogy ez megint egy fél hanggal följebb esik. Úgyhogy itt megint a 9. bund körül lesz nekem a 2 alaphangom. F itt van, és itt a G. 12. bundon meg visszatérek az A-ra. Tehát gyakorlatilag az A és az E húr annyiban különbözik egymástól, sok mindenben különbözik egymástól, de hogyha most a törzshangok elhelyezkedését nézem, a tájékozódási pontokhoz képest, az E húron az első bundban lesz nekem törzshangom, az A húron a második bundban lesz nekem törzshangom, utána végig a pontokon van, kivéve a 9. bund, mert ott a körül van mind a 2 esetben a két törzshangom. E, F, G, A, B, C, D, E, az A húron pedig az A húron pedig A, B, C, D, E, F, G és A. Ez lenne gyakorlatilag az alapvető lényege. És első lépésnél kezdetben elég megtanulni a húrok nevét. Tudom már 2 helyen biztosan, hogy hol vannak. Megtanulom, mivel a fülemre hagyatkozva az 5. bund körül hangolom be a gitárt minden egyes nap, amikor kezembe veszem a gitárt, ezért ez nekem gyakorlás közben biztos pont lesz már a gitár tehát a hangok neve a gitár nyakán itt az 5. bund körül. Tehát most már ez nekem biztos pont, ez nekem biztos pont, és mivel megtanultam használni a tájékozódási pontokat, már a felső 2 húron, az E húron és az A húron már tudom, hogy melyik hangok hol fognak elhelyezkedni, és innen ezt a tudást egy akkord formával át tudom transferelni, vagy át tudom vinni a többi húrra. Ez az akkordforma, igazából ez már a harmadik lépés lenne, de most megmutatom, az a lényeg, hogy mindannyian majdnem, aki már valamennyi ideje gitározik, mindenki ismeri már ugye a kvint akkordformát, igaz? Ez az, amikor ezt a 2 hangot fogom le így. Vagy ezt. Ez a kvint.
angol power chordnak hívja. Viszont lefoghatom ezt a hangot alatt, a gyűrűs ujjam alatt a kis ujjammal ugyanabban a buntban. Így például, ez még mindig quintnek számít, hiába fogok le 3 hangot, mert az első hang, amit lepengetek, meg az utolsó kis ujjam alatt, ez ugyanaz a hang. És ez egy akkordhoz tartozó 2 root hang, vagy törzshang, vagy gyökérhang, vagy root hang, és fölötte a gyűrűs ujjammal fogom az 5. hangját a skálának, azért quint. Mert ugye prim, secund, terc, quart, quint. Sex, septim, oktáv, nona, decima. Így nevezik a magyar zenében. Tehát az 5. hang. Az első és az 5. hang. 1-2 együtt. Ugye ez itt nekem a quint akkord. Vagy power chordnak hívják, mert ez se nem dur, se nem moll, ugyanakkor mind a 2 egyben, mert nem hallatszik ezekhez a hangokhoz az a 3. hang, ami meghatározna, hogy ez nekem most egy dur akkord, vagy egy moll akkord. Csak a 1-es és az 5-ös. Szóval a lényeg az, hogy ennek az akkordnak a formájával erről a húrról az ismeretemet, hogy ez itt egy G hang, át tudom vinni a D húrra, tehát az E húrról a D húrra, hogy ez nekem itt egy G hang. Remélem G-t mondtam az előbb is. Tehát ez egy G hang, meg ez egy G hang. Ugyanezt az akkordformát használva az 5. húrról, tehát az A húrról is át tudom vinni az ismeretemet a G húrra. Hogyha ez nekem egy C hang, akkor az is ott egy C hang. Ez itt egy A hang, az is egy A hang. Ha ez egy B hang, az is egy B hang. Az A húrról, hogyha ez nekem egy E, akkor az is egy E. Tehát tulajdonképpen ezen a 2 felső húron megtanulom a hangokat, vagy megtanulom használni a tájékozódási pontokat, és a quint akkord forma segítségével ez az ismeret áttranszferelhető a következő húra az A alatt. Az A húrról a G húrra, a E húrról pedig meg a D húrra. Így. Úgyhogy ez már 4 húr a 6-ból. Még mindig itt az első fázisban, gyakorlatilag. De ez már, az akkordforma, ez már a 3. fázisnak kellene, hogy legyen. Mert igazából ez már oda tartozik, viszont ahhoz tartozik más dolog is, úgyhogy erre visszatérek majd akkor. A második fázisban, amikor a skálák fázisát tanuljuk, vagy a skálákat tanuljuk, akkor megértjük, hogy hogyan épülnek fel a skálák, vagy hogyan keletkeznek a skálák, megtanuljuk a mintáikat és a többi. Most ebben nem akarok mélyen belemenni, viszont ez az a rész, amikor megérthetjük, vagy jobb esetben megértjük, hogy miért van úgy hangolva a gitár, ahogy hangolva van. Na most a dióhéjban elmagyaráznám a lényegét, miközben igazat mondok, közben hazudok is, mert ez valójában nem skála elmélet, amit elmondok, úgyhogy maradj velem, így meg fogod érteni. Ez nem skála elmélet, de a lényeget, amit a skála elméletből megtanulunk, a gitár hangolására vonatkozva azt el tudom magyarázni, anélkül is, hogy valójában skála elméletet tanulnék. Szóval a lényeg az, hogy ha megfigyeljük, hogy hanyadik hang az A az E után, az ABC-ben. E, F, G, A. A G után megint az A jön. Hogyha azt mondom, hogy A, B, C, D, E, F, G, és G után megint A jön, akkor A, B, C, D, E, F, G, A. A negyedik hang. Szóval az 5. buntban, az E húron, ez egy A hang, nekem ez a skálán belül a negyedik hangom lesz. Mert E, F, G, A. És az E hang alatt, közvetlenül alatta, a negyedik hang fog következni a skálából. Ugyanígy az A húron néz csak. A, B, C, D. Negyedik hang. A, B, C, D. Az A skálá negyedik hangja fog következni. Tehát a D, az A-nak a negyedik hangja a D. A D-nek a negyedik hangja A, B, C, D, E, F, G. Az a G hang lesz, és csak D alatt a G hang. A G hang alatt pedig egy B hang fog következni, szóval ez lesz a különbség. Mert hogyha logikusan logikusan folytatnám azt a rendszert, hogy G, A, B,
C, akkor a C hangnak kellene következnie. Szóval, hogyha végig ehhez a rendszerhez hangolnánk a gitárt, akkor így hangozna a gitárnak a hangolása, hogy E, A, D, G, C, F. Ez lenne igazából a hangolás. És ha most megfigyelem, az első buntban, az alsó két húron, az első buntban folytatódik a sor. Az a rendszer, amit itt kialakítottam följebb. Viszont nekem a hangolás miatt félhanggal lejjebb van minden. Ezért nekem E, A, D, G, B, E a gitár hangolása. Tehát ez félhanggal lejjebb van. Szóval az azt jelenti, hogy a gitár hangolása miatt, amint elérem a B-húrt, és ez már a B-húr szabálya gyakorlatilag, amint elérem a B-húrt, engem a rendszer fél bunddal följebb dob a gitár teste felé. Tehát bármilyen formát követek, bármilyen rendszert követek, föntről lefele haladva a gitárnak a nyakán, amint elérek a B-húrhoz, nekem fél bunddal följebb kell ugranom. Tehát ez lenne a B-húr szabálya, hogy a B-húr egy fél bundot följebb dob. Oké? Ez lenne igazából a lényege a skáláknak. Hogy ez lenne az, amit meg kell tanulni, hogy a B-húr feljebb dob engem egy fél bunddal. Szóval ezt a rendszert ismerem, hogy E, A, D, G, B, E, és tudom, hogy most már hogy ennek a rendszernek kellene folytatódnia, hogy E, A, D, G, C, F, mert ugye a negyedik hangokon haladunk föntről lefelé, ezért tudom, hogy ha ez itt egy A hang, ahol itt is A hang alatt volt a D hang, itt A hang alatt D hang van. D hang alatt G hang van, itt is D hang alatt G hang van. A G hang alatt C lesz, mert ugye annak kellene soron következnie. A C hang alatt F-nek kell lennie. Viszont ez már a B-húr. Az fél bunddal följebb dob minket, úgyhogy itt lesz az F hang. Ugye a sor, tehát a negyedik hangoknak a rendszere így fogja követni egymást. Ugye az F hang alatt pedig nekem ugye a B-flat hangnak kell következnie, mert hogyha az ötödök körén, a negyedik körén haladok tovább visszafelé, akkor tudom, hogy az F után ugye a bass hang következik, tehát az helyezkedik el itt. F-ről B-re úgy ugrok át, hogy az egy fél bunddal följebb dob engem. A következő lenne ugye a B hang szabálya. A B hang szabálya pedig igazából a kromatikus szabályból következik. A kromatikus szabály az pedig úgy jön, ugye, hogy a B és a C között nincsen enharmonik hang, és az E és az F között nincsen enharmonik hang. És tök véletlenül ez a négy hang mindig egymás alatt, vagy egymásról összestackelve, összepakolva csücsülnek egymáshoz közel. Mindig egy ilyen négyes kis csoportot alkotva. Mutatom, hogy néz ki. Csak arra kell odafigyelni, hogy amikor az F hangról a B hangra ugrok, tehát hasonlóképpen, amikor a B húrt elérem, egy fél bunddal följebb kerülök, amikor a F hangról a B hangra ugrok, az szintén följebb dob engem egy fél bunddal. Tehát ez mind a kettő szabály, figyelembe kell venni, még akkor is, amikor kettő együtt érvényesül. Mutatom, hogy néz ki, nézd csak. Itt van nekem az, hogy B, C, közvetlenül alatta E, F. Tehát ez egy ilyen kis csoportot alkot. Itt ez a négy hang. Ugyanígy egy oktávval magasabban B, C, E, F. Itt fekszenek egymáshoz közel egy kis csoportba. De ez mindenhol érvényes a gitárnyakán. És csak hogyha itt elértem azt, hogy E, F, akkor emlékezzünk, az F hangról a B hangra ugorva egy fél bunddal följebb kerülünk a következő húron. Tehát itt lesz nekem az, hogy B, C. Értem miért? Tehát E, F, egy húrral lejjebb, fél bunddal följebb lesz nekem megint a B. Közvetlen mellett a C. Közvetlenül alatta az E, F. Az F-ről megint a B hangra úgy érek el, hogy egy húrral lejjebb, egy fél bunddal följebb, vagy egy bunddal följebb, nincs fél bund. Fél bunddal följebb, fél hanggal. B, C, közvetlenül alatta E, F, de vigyázzunk, ez már a B húr. Úgyhogy E, F. Tehát az fél bunddal följebb dob minket, emlékezzünk. Közvetlenül alatta megint az F-ről a B-re úgy ugrunk rá, hogy fél bunddal följebb kerülünk, igaz? B, C,
És hogyha ez alatt lenne nekem még egy húrom, akkor itt lenne közvetlenül alatta az, hogy E, F. Tehát hirtelen már nem nekem vannak határaim, hanem a gitár nyakának. Mert én ismerem már a rendszert, tudom, hogy mi jönne ez alatt lefelé tovább. De ugyanez mindenhol érvényes, nézzük csak. Itt az E húron, ha találok egy B hangot, akkor BC, közvetlenül alatta EF. Az F-ről a B hangra úgy ugrok rá, hogy egy bunda följebb, BC, közvetlenül alatta EF. Az F-ről a B hangra úgy ugrok rá, hogy egy fél bunda följebb ugrok, de ez már a B húr, úgyhogy az dob rajta még egyet, igaz? És úgy, ahogy az előbb mutattam, itt megint B, C, E, F. És ha lenne még egy húrom itt a gitárnyaka fölött, akkor itt lenne üresen kipengetve, hogy B, itt lenne ahhoz, hogy C, alatta E, F. És ugyanígy B, C, E, F, és ez egyébként a 7 húros gitárokon így működik, szóval ez a 7. húr itt fölötte a B húr. Az utolsó fázisban meg az akkordok formája lenne a lényeg. Ez, ugye kezdetben már érintettem ugye a kvint akkordszabály, vagy a kvint akkordot, ugye annak a segítségével át tudom transferelni ugye ezt a tudást az E húrról a D húrra, az A húrról pedig a G húrra, hogy megtanuljam a hangokat. Viszont az akkordoknál ez egy kicsit mélyebb egérjük, vagy nyúlüreg, ahogy mondani szokták. Igazából itt már érdemes elkezdeni foglalkozni olyanokkal, mint a triádok, a tercek. Erről van külön videóm, ugye a fogola feltérképezése a tercek segítségével. Igazából itt a harmadok körét érdemes nagyon ismerni, hogy hogyan jönnek a tercek egymás után. Most, hogyha csak a C-ben vesszük, ugye mivel abban nincsenek harmonik hangok, tehát a C-dur skálát követve, hogy a C, D, E, F, G, A, B, C, ugye ez a C-dur skála, és minden második hangot használva alkotok akkordokat, tehát igazából így keletkeznek az akkordok. Az, hogy most mitől lesz moll, meg mitől lesz dur, azt megint régebbi videómban elmeséltem, vagy elmagyaráztam, hogy mi a különbség a kettő között. Gyakorlatilag erről lenne szó, hogy az első, a negyedik, az ötödik az mindig dur akkord, a második, harmadik, a hatodik mindig moll akkord, a hetedik pedig egy szűkített, vagy diminished, ahogy az angol nevezi. És hogyha az első akkordom a C-n, az egy C akkord, akkor C, D, E, C, E, F, G, tehát C, E, G hangokat használok. Tehát ez a három hang, a C és a G, C, E és a G hangok alkotják nekem a C-dur akkordot. Tehát, hogyha lefogok egy C akkordot itt, akkor ez tulajdonképpen csak C hang, E hang, meg G hang. Ez itt egy E, ez lesz a dur harmadik hangja, ugye a C akkordnak. Ez egy root hang, ez egy C hang, alatta ez egy dur harmadik hang, az E hang, alatta üresen kipengetve ez egy G, ez egy C, alatta ez megint egy E. Ennyit hallok, csak C hangokat, E hangokat, meg G hangokat. Ez egy C. De hogyha így fogom le, hogy a G hangot lefogom a C hang fölött, ez még mindig egy C-dur. Oké? Ez lenne csak a lényege, hogy ezt az akkordformát is tudom tologatni. De persze, hogyha magammal viszem, át kell helyeznem az ujjaimat, hogy le tudjam fogni ezt az akkordot így. Tehát most ezekkel az ujjakkal fogom le ezt az akkordot. Mert ezeket az üresen kipengetett hangokat is a mutató ujjammal képesnek kell tudnom magammal hozni. Tehát, hogyha ezt a C hangot áttolom ebbe a C hangba itt, és hozzáfogom ugyanazt az akkordformát, csak ugye hozzá a mutató ujjammal balréba átfogom az egészet, akkor ez itt megint nekem egy C hang, ugyanaz a C akkord, csak egy oktáva magasabban. Viszont, hogyha a C akkorddal nem csak a C akkord formával, nem csak a C akkordot foghatom le, lefoghatok én itt egy D akkordot is, hogyha a root hangomat áthúzom a D-be, és balréba lefogom a többi húrt. Akkor ez nekem egy D-dur lesz, igaz? Ha E-be húzom föl, akkor ez egy E-dur lesz. Igazából erről szólna a caged rendszer. Ez erre tanít minket. De ez nem csak a C akkordra igaz, hanem amiből kialakul a caged szó, ugye C, A, G, E és a D akkordok formájából. Ezt lehet, hogy ki is tudom ide írni. Szóval az a lényeg, hogy
ez a következő lépés, ami már egy picit mélyebb, de a tercek azok nagyon sokat tudnak segíteni, hogyha már átlátjuk az akkordformákat, hogy hogyan kapcsolódnak össze egymáshoz. Na, de itt már nem csak a gitárhangokról van szó, hanem ez már egy kicsit tágabbról zoomoltunk, és már úgy összefüggésében látjuk ilyenkor már a dolgokat. Igazából erről lenne szó az akkordoknál. Aztán ezeket felbontva, külön hangokra bontva játszva lesz szó az arpeggiókról és a többi. Szóval én remélem, hogy ez a videó sokat segített mindenkinek. Egy csomót ki kell vágnom a sípoló teherautó miatt, de remélem, hogy azért ez nem volt zavaró, és hogy így is érthető volt, amit el akartam nyögni, vagy dadogni nektek. Megint, ismét. Én sosem kérem senkitől, hogy iratkozzon fel a csatornámra, vagy hogy kövessen. Viszont, hogyha úgy gondoljátok, hogy ismertek valakit, akinek ez a videó sokat segíthetne, akkor annak osszátok meg. Megint ismét nem miattam, hanem miattuk. Oké? Köszönöm szépen, jó gyakorlást kívánok és sziasztok!